dunaparti település Rácalmás, a török elől menekülő szerbek, a rácok lakta Almásfalu a hódoltság után elnéptelenedik. A 18. század elején a birtokos Jankovics család kúriája köré települnek a kereskedők házai és a birtokot szolgáló népek és halászok lakhelyei. Az Ófalu, a település mag a 20. század végére elöregedik. Az Ófalu maga az a Lösz partoldaltól le a Kis-Dunáig tart, és tartott régen is. Ez egy védett hely, tulajdonképpen a nyugati szél felől védi a Lösz partoldal, ami ugye leszakad egy kisebb 8-10 méteres szintkülönbséggel, és utána szépen különböző platókon megy le egészen a Dunáig, és ez adja a varázsát a területnek, ez a domboldal, ami a Duna felé megy le. A település fejlődése a 6-os út felé és a vasút felé való növekedéssel történt. Ezért van most az a helyzet, hogy a temető, amelyik régen a falu szélén volt fönn a Lösz dombnak a tetején, az a város közepén van jelenleg, és ugye a település egészen a 6-os útig nyúlik, sőt a 6-os úton túl a vasútállomásig is vannak még területek. Tehát ma egy más kép fogad bennünket, mint amikor még csak az Ófalu volt meg. Az Ófalu északi végén van a Jankovics kúria, a Jankovics birtokkal, ahol különböző gazdasági épületek és a birtokközpont is volt egyben a kúriával együtt, és alatta végig a Dunaparton egészen a patak befolyásáig terül el az Ófalu. Ez egy viszonylag nagy terület. Az 50-es években részben a környezeti, szociális, politikai változások okán lebontották a katolikus templomot. Ennek az volt az oka, hogy a templomnak a tornya és a hajója jelentősen elvált egymástól egy földmozgás következtében, és hát kihasználva a lehetőséget lebontották a régi templomot. A kertben a feszület, a kis grotte és az egykori templom néhány fala őrzi a múlt emlékét. De vajon miért is tűnt el majdnem nyomtalanul az egykor impozáns épület? Egyrészt a Löszpart az egy magas part, ami szakadozik lefelé, a másik pedig, hogy alatta egy úgynevezett törmeléklejtő van, ami azt jelenti, hogy a hosszú időbeni mozgások alatt ez a Lösz különböző egyéb földrétegekkel keveredve lassan vándorol a Duna felé. A problémát az okozza, hogy amikor nagy mennyiségű víz jelenik meg a felszínen, annak a víznek egy része nyilván beszivárog a Löszön keresztül, és azt az agyagréteget, amin ez az egész törmeléklejtő települ, azt átnedvesíti, és amikor ez az agyag átnedvesedik, akkor csúszóssá válik, és ez vezet időnként megcsúszásokhoz. Ahhoz, hogy ezt a problémát meg lehessen szüntetni, nagyon komoly beavatkozásokra volt szükség. 1968 óta a Rácalmási Ófalu építési tilalom alatt állt. A rendezetlensége, például a betett vizeknek a rendezetlensége miatt is többször megcsúszott, és igazából Dunajvárossal és Kulcsi Dunaparttal együtt mindig mozgott. Ilyen a 1960-as évek közepén volt, tragédia volt, összedőltek a középületek, lecsúsztak, széttöredeztek családi házak, akkori járáshivatal mentési programot dolgozott ki, cseretelkeket kaptak a lakók, és eldöntötték, hogy halálra van ítélve, kertek lesznek a valamikori Rácalmás helyén, Rácalmási Ófalu helyén. Gyakorlatilag ez egy nagyon komoly visszavetettséget jelentett az itt élőknek, hiszen nem tudtak fejleszteni, elöregedett a településrész, elköltöztek az emberek, a házakat már nem volt érdemes felújítani, tehát egy nagyon komoly szociális és fizikai leromlás következett be, ami hát azért a 90-es években elég csúnya képet mutatott. Jött az ötlet, hogy mentsük meg, csatornázással, új mozgásnak ellenálló vízvezetékkel, természetesen támasztótöltéssel, drénekkel, ami nagyon nagy mélységű drénekkel. Erről könnyebb beszélni, mert ez az egész sok-sok milliárd forintunkba került, 3-4 milliárd forint van legalább a föld alatt, amivel sikerült elérni, hogy a Rácalmási Ófalu ternes csatornázással, a drénezés, a támasztótöltés az Ófaluba vagy másfél kilométer hosszba, ugye lehetett arról beszélni, hogy egy szigorú előírások mellett úgynevezett szabályozási terv készítésével talán újra lehet éleszteni ezt a Rácalmási Ófalut. 97-ben kezdődött el egy munka, amiben fölmértük a teljes területet,
lefényképeztünk minden házat, térképeket gyűjtöttünk, rögzítettük a különböző fizikai állapotokat, megnéztük, hogy kik laknak, hogy laknak, milyen állapotban vannak az épületek, mit hogy lehet használni, hasznosítani, és ennek következtében keletkezett egy olyan terv, ami szükséges volt ahhoz, hogy az építési tilalom alól az Ófalu felszabaduljon. Megmondtuk, hogy hova és mit lehet építeni. Nagyon szigorú előírások, ráadásul ennek volt egy másik célja az életrekeltés mellett, hogy lehetőleg őrizzük meg ennek a régi értékét, valahogy a varázsát. Tehát nincs emeletes ház, nincs lapostetős ház és mindenféle urizálás, hanem az menjen csak az Ófaluba. Aki ténylegesen szereti ezt a stílust, ami ott az Ófaluban elmúlt évszázadokban kialakult. Ezt 97-ben elfogadtuk, és én azt gondolom, hogy még aztán sok-sok év munkájával ma már elmondhatjuk, hogy újraélett a település, új házak jelennek meg, de az előbb említett előírások mentén. Az egyik nagy fegyvertény volt a Jankovics kúriának a átépítése, megújítása. Ugye megvásárolta az önkormányzat a területet, és elkészült a műemléki területnek a teljes megújítása 2 pályázattal. Azóta egy teljesen új hasznosításon és egy új élet költözött abba a libák lakta területbe, ami az korábban volt. Az Ófalu teljes területén az ingatlanok felértékelődtek, részben új lakosok költöznek ide, részben a település részből is visszaköltöznek azok, akik innen elmentek. Fiatalodik a terület, és az épületek állaga, újjáépítések is most már jelentős számban vannak, és meg is mutatkoznak. Miközben az értékeket sikerült talán megmenteni, tehát azt gondolom, hogy az a néhány szempont, amit annak idején meghatároztunk, az érvényesül. Ilyen fontos szempont volt, hogy az Ófalu utca szerkezetét meg kell tartani, meg kell védeni a rálátást és kilátást, valamint meg kell tartani az arányokat. Az épületek magasságát, szerkezeti formáját, a jellemző anyaghasználatot és azt a gondolkodásmódot, ahogyan az elődök a telket beépítették. Amikor elkészült ez az Ófalu szabályosi terv, akkor utána beszéltük meg polgármesterről és aztán a testülettel, hogy ahhoz, hogy ezt meg tudjuk valósítani, amit elképzeltünk, ahhoz valami gazdának kell lenni, aki ezt hosszú távon kezeli ezt a kérdést és végigviszi, tehát így lettem én megnevezetten is főépítész Rácalmáson. Ez egy 22 éves történet, amiben rengeteg minden van. Egy település fejlődése, egy főépítési tevékenység az egy időigényes foglalatosság. Az, hogy egy ilyen település részen mi történik, az nem egy évnek, mondjuk egy szabályosi terv elkészítésének a dolga, és nem is egy tervnek a sorsa ilyen értelemben, hanem egy hosszú együttműködésnek a kérdése. Részben a vezetők, részben a építészek, részben a itt lakókkal. Nagy köszönet a főépítészünknek, a Ibli díjas Zsigmond Lászlónak, aki tulajdonképpen megőrizte is, de egy új arcot, de mégis a régit megőrizve adott az Ófalunak, és hát egy büszkeségünk, mert hasonlót itt a környéken nem nagyon tudnak felmutatni a települések. Nagyon nagy öröm számunkra. Mindig boldogan várom, hogy jöjjenek az emberek, tehát mindig azt szoktam mondani, hogy ne akkor jöjjön, amikor kész van a terv, akkor jöjjön, amikor kigondolta, hogy mit szeretne, akkor tudok segíteni. Mert akkor olyat tudunk csinálni, ami jó neki is, jó nekünk is, és hosszú távon olyan lesz, hogy az Ófalu az épül belőle.